Sziasztok! Amint megígértem nektek, beszélni fogunk a Futures kockázatszámításról. Ugyebár, hogyha a DTT oktatásról beszélek, akkor már a test stratégiánál járunk, és a gyakorlás a piac megismerése szekciónál járunk. Igazából ide is be lehet csatlakoztatni, hogy hogyan kell Futures-ön kockázatot számítani, viszont már Forexen bőven megbeszéltük a legelején, hogy hogyan kell a lottal foglalkozni, hogyan kell Forexen kockázatot számítani. Most el fogom nektek magyarázni, hogy Futures-ön hogyan kell kockázatot számítani. Nézzük meg, mik az alapvető különbségek. Alapjából véve kockázatszámítás szempontjából egyetlen egy különbség van, amit nagyon egyszerűen meg lehet fogalmazni, az, hogy Forex és ugye CFD piacokon lottnak nevezzük a kockázat számításához kialakított mértékegységünket. A futures centralizált piacokon pedig kontraktok vannak. Hogyha magyarra fordítanánk, közel szinoníma a két szó, a lot csomag, a kontrakt pedig szerződés. Az elmélet megegyezik, viszont máshogy működik. Az alapvető tematikában lévő különbsége az, hogy a lot, azt te szabod meg, mármint hogy nagyon precízen tudod megszabni a kockázatodat, míg Futures-on fix méretezésűek a kontraktusok. Alapjából véve a lot is fix méretezésű, viszont tudsz 0,1 lottal is kereskedni. Viszont kontraktusoknál nem tudsz 0,1 kontraktussal kereskedni. Az alapvető különbség ez. Ahhoz, hogy mélyebbre ássuk magunkat a Futuresnél, először nézzük meg, hogy hogyan néz ki a Forexen lévő lottal való kereskedés. Igazából a fő különbség a Forex, CFD és Futures piacok között az, hogy a piac méretezését miben kalkuláljuk. Itt Forex és CFD-n pippekbe. Egy jelzés, egy pip. Pippekben mérjük a piac méretezését. És ugye ezekre a pippekre számítjuk a lotot. Ha én szeretnék 5 pippel kereskedni egy 10.000-es számlán, akkor most hirtelen fejből nem ugrik be, de 1 vagy 2 lottal kell megrakni a kereskedést talán. Nézzétek meg a Forex-el és a lot számítással kapcsolatos videómat, ha részletesebb információt akartok erről. De a lényeg az, hogy ha én itt 4,3 pippel akarok kereskedni, akkor a lot számításnál tudok alakítani, hogy nem 1 vagy 2 lottal kockáztatok, hanem 1,2 lottal. És akkor így ugye a kockáztatott mennyiség a megcélzott mennyiség lesz. Általában 1%-ot kockáztatunk egy kereskedésnél. És ugye ezzel megegyezően tudod állítani a take profitodat. Futuresnél az a különbség, hogy pip helyett tikkekben számoljuk a piac méretezését. Amikor így elkezdett húzni, mégis úgy kell elképzelni, hogy a jobb oldalsó szám, ami most 23, az a tick. Az 5,75 az a point. A point a nagyobb mértékegység, a tick a kisebb. Amit látjátok, 25 point, a 100 tick. Az arányosság így néz ki. És ugye a lényeg az, egy nagyon könnyű viszonyítási szám az, hogy ugye a legkisebb prop firm futures vizsgák az, ha jól tudom, az $50,000. És Nasdaq E-minin egy kontraktus méret 25 pontra $500 kockázatot jelent. Azaz, hogyha valaki egy kontraktus mérettel kereskedik, akkor 25 pontnál pontosan 1%-ot kockáztat. Nos, ugye jelen esetben most London utáni sessionbe vagyunk, vagyis még közel London sessionbe, itt még ez a stop loss alacsony idősíkon kifejezetten kényelmes. Viszont már egy New York sessionbe olyan erős a mozgás, hogy ugye ugyanez a méretezés már elenyésző, mert sokkal volatilisabb a mozgás. Már nézzétek, a gyertyák mérete sokkal nagyobb. Nos, ugye jelen esetben a Nasdaq 100 E-minin nem tudsz lentebb menni kontraktus méretbe, mivel egy alá nem mehetsz.
Viszont logikus, ha többet akarsz kockáztatni, akkor fentebb mehetsz. Itt jelen esetben még Forex és CFD piacokon egy piaci gráfon kereskedsz, erre a futuresnek olyan megoldása van, hogy egy kisebb csomagú gráfra per piacra váltasz, ami jelen esetben a Nasdaqnek, a Nasdaq 100 E-mini futures az alapvető, és van egy kisebb verziója, a Micro. A Microkon a kontraktus méreteket be kell szorozni 10-zel. Azaz, egy E-mini Nasdaq kontraktus 10 Micro kontraktussal ér fel. Azaz, ha itt már egy kontraktussal kereskedsz 25 ponton, akkor az olyan, minthogyha egy a tizedével kereskednél a kockáztatott mennyiségnek. Szóval jelen esetben 50 000-es számlán azt beszéltük, hogy egy kontraktus méret 25 pont távolságra $500, 1%. Akkor, ha átmegyünk miniről micróra, akkor ezt a kockáztatott mennyiséget ugyanezen a pont mérettel, ugyanezen a számlán el kell osztani 10-zel. Szóval 500 osztva 10-zel, akkor $50 a kockáztatott mennyiségünk. Szóval, hogyha valaki $50 000 számla helyett $5000 esetleg saját számlán kereskedik, akkor az 1%-os kockázat eléréséhez 25 ponton neki a Micron kell majd kereskednie, mert az E-minin túl nagy egy kontraktus. Amit nagyon egyszerűen meg kell ebből jegyeznetek, hogy meg van kötve egy kicsit a kezetek. Ez valakinek előny, valakinek hátrány. Mert én nagyon alacsony idősíkon kereskedek, és valójában az, hogy extra precízre tudom kiszámítani a stop lossomat, sokszor túlzottan kicsire helyeztem a stop lossomat adott stratégiákhoz. És ugye a kontraktus egyben megköti a kezed, de le is butítja neked a dolgokat. Nagyon sok futures kereskedő nem érti a Forex és CFD piacoknak a lot számítását. Viszont, ha megértjük benne a logikát, nagyon egyszerűvé és átláthatóvá, természetessé válik az egész. Szóval, amit tudni kell, hogy az alapvető a Nasdaq Mini Futures. Ugye most, hogyha más indexet akar kereskedni valaki, amit nézni kell az, hogy az E-minik a legnagyobbak. És a micrók a kicsinyített verziójuk ugyanannak a páros indexnek. Ugyanúgy mozog, csak a kontraktusok kisebbek. Szóval mini futures párok, egy kontrakt, 25 pont távolságra, $500 kockázatot jelent. Azaz, hogyha valaki például egy $25 000 számlán szeretne 2%-ot kockáztatni, mert neki az a rizikókezelési stratégiája, akkor egy kontrakttal tud kereskedni 25 pont távolságra. Viszont mi történik, hogyha azt mondom, hogy én belépek ezen a ponton, viszont nekem elég fele annyi méretű stop loss. Nincs szükségem 25-re, én tudom, hogy a stratégiám szerint elég, ha csak eddig megy el. Akkor már invalidálódik. Ebben az esetben a kontraktus méreted nő 1-ről a 2-re. Miért? Mert hogy ugyanannyit kockáztass, fele annyi méreten, akkor kétszer annyi kontraktussal kell megraknod a kereskedést. Ez a logika. De az alapvető mérföldkő ez, és hogyha valakinek a számlája túl kicsi, akkor nem fog minin kereskedni, hanem lemegy micro futures párokra, ahol egy kontraktus méret 25 pont távolságra 500 osztva 10-zel $50 kockáztatott mennyiség lesz. Értitek a különbséget? Míg a Forex és CFD piacon egy piaci gráfon, egy kezelői felületen tudsz kalkulálni stop loss-t bármilyen méretre. Itt futuresen
Jelen esetben, hogyha nekem 2 kontraktus méret és 1 kontraktus méret között kellene lennie a kockáztatott mennyiségnek, például ide szeretném rakni a stop lossom, akkor ugye vagy 2 kontraktussal rakhatom meg, és akkor itt lesz a stop lossom, és 1%-ot kockáztatok, vagy egy kicsit többet kockáztatok 2 kontraktussal, vagy 1 kontraktussal sokkal kisebbet kockáztatok. A következő megoldás az, hogy lemész micróra. És micrón ugyanezt a piaci mozgást eljátszhatod, hogy ugye, ha 2 kontraktussal akarnál kockáztatni, akkor itt micrón 20 kontraktussal kellene megraknod a kereskedést. De itt eljátszhatod azt, oké, 12,5 helyett 16-tal akarom megrakni, 16 pontra akarom megrakni, akkor nem kell filozofálnom 1 és 2 kontraktus között, hanem megrakhatom 20 kontraktus helyett 18-al, 17-tel, és ezt a legtöbb prop firm is engedélyezi. Szóval igazából, miután ráér ez az ember, egyszerűvé válik, érthetővé, és ezzel is lehet számolni, ezzel is lehet felkészülni. Ami szimpatikusabb ezen a felületen, hogy a commission elenyésző, a spread kb. Nem létező. Szóval röviden azt mondanám, hogy a kockázat számítás ilyen egyszerű, megjegyezendő dolgok. E-mini legnagyobb, micro a kisebb verziója. Ugyanaz a mozgás, a kontrakt arányosság 1/10-hez. Minin egy kontraktus, micron 10 kontraktussal ér fel. A többi pedig számítás kérdése. Tudod, hogy következő pár percben ki fog alakulni a kereskedésed. Mit fogsz csinálni? Leméred a távolságot, hogy körülbelül ide kell raknom a stop losson. 18,25 pont távolságra. Akkor már kapcsol az agyam, hogy 25 pont távolságra fogok kockáztatni 1%-ot az én 50 000 számlámon. Akkor kapcsolok, hogy eldöntöm, hogy most én többet kockáztatok, vagy lentebb viszem a stop lossom, vagy átmegyek ugye micróra. Logikus, hogyha ugye amint mondtam, hogy a kisebb vagy nagyobb számlátok van, akkor ugye a kontraktus méretek ugyanazok maradnak, csak a kockáztatott mennyiség nem lesz ugyanannyi. Mert míg egy kontraktus 25 pontnál az 50 000 dolláros számlán pontosan $500, azaz 1%-ot kockáztatsz, ugye egy 100 000-es vizsgán ez már csak fél százalék, egy 25 000-es vizsgán ez már 2%. Szóval az arányosságokat fontos figyelembe venni és levezetni fejbe. Ugye ez, hogyha valakinek nem egyértelmű, nyugodtan kérdezhet kommentekbe. Levezetem neki, és utána érteni fogja. Szóval ez a videó ennyiről szól, így hogy már ezt is letudtuk, ezután részletesebben fogunk beszélni arról, hogy melyik piacot választ, melyik párt vagy indexet választ, és piaci korrelációkról, ezt talán mindegybe fogom foglalni. Utána beszélünk a risk managementről, demo kereskedésről, megfelelő pszichológia kialakításáról, mitől működik egy stratégia. Szóval tartsatok velem, iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt, hogy lássátok, hogy értesítés jön az új videókról, de általában az oktatás 2 naponta, minden nap reggel 10-kor jön, szóval kiszámítható, hogy mikor jelennek meg. Ha szeretnél közelebbi kapcsolatot kialakítani, hasonló felfogású emberekkel vagy velem, a Discord közösségünk egy tökéletes platform erre. Szóval köszönöm, hogy velem tartottatok ma is, sziasztok!